De hülye. Na, mehet, guys, Meg kell guys, csinálni guys, az mehet. élelmiszerboltos szart, ami amúgy szerintem kurva nehéz, úgyhogy mégse. De Meg drága is. ha azt Na, megcsinálnád... guys, watch, nigga, watch. Dobbe! Azt a cigány. Hoppá! Kaptam egy $6 free skint, let's go. Nightwish. Add át, Tomi, add át. Bomba! Add be! Kurva anyád! Jó, ez small lose, nothing to lose. Na, van duality, ne menj át! Kurva anyád! Na jó, ez egy szar. Nyitunk valami normális ládát. Ami ott vannak a free A 80 centesből nyitunk egy 5-öt, mert ja, miért ne? Add be! Cigány! Ott a kés! Hát, ez amúgy szar. Minden, nyitunk még egy 5-öt. Most kit érdekel? Add be! Cigány a kurva anyád! Hát ez nagy bukó, he. Ott volt jobb oldalt a kést, ami ott körülöttel láttam. Várjál. Végignéztem. Figyelj, ezt itt beadja. Marble Fit. Ezt beadja. Figyeld. Hopp. Ezt add be, geci! Ezt add be, cigány! Megállt a pörget. Ne, kurva! Tomi, vedd ki a pénzt és rak fő rulettre. Nem. Megduplázod és visszajövünk keydropra. Még mindig van 16, úgyhogy még mindig pluszba vagyunk. I mean, nem. És őszintén. Várja valami. Beast. Mi van ebben? Miért a top laner? Bomba! Add be, geci! A kurva anyádat. Fucsi. Dehogy is ez a fogát. Na, várjál, akkor megyünk. Déli készt kinyitjuk először gyorsan. Emo. Meg Camille. 75 gold. Ez nagyon jó. Amúgy, guys, miért nem látom a szintemet? Úristen, Tomi. Lehet, ma meg lesz az 50-es. Hát, ma nem hiszem. Az még kell majd föltölteni. Mindegy, még egy dollárosat nyitunk. Várjál, nem nézem. Add be, geci! Azt a kurva! Ne hülye, beadja a kést akkor. Anyádat, jó, ezért még egyet pörgetünk. Ott volt 2 kés. Azt a kurva anyád, geci! Jaj, geci, lepörgött előttem, bazd meg a gazdag élet. Tű, azt a kurva mennyi kés. A Nightwish, kurva anyád. Az is. Jó van, ez még oké. Add be! Cigány! Ice Cold. Jó, a Dragon Teeth az még nem annyira nagy bukó. Az még jó, még csak 40 centeket bukunk amúgy nagyjából. Ne halljál meg. Jó, oké, jó, ez jó. Ez nem akkora bukó, mint a másik, az csak 20 cent. Na, add be, geci. Kurva. Már csak 8.44 vagyunk, geci. Egyre rosszabb. Tomi, ezt a kézt kell nyitogatni, mert itt csak az adrenalin. Ezt. Igen. Event cases. Ja, ezek az event cases. Free cases. Mi ez a mise? Azt ki is nyitjuk. Na, valami szépet adjál. Gold nem. Gold coinsnak jobban örültem volna, mint egy 10 centes szarnak. Jó, az Tomi, jó az. Még valami, amit ki tudok claimelni. Ezt már kiclaimeltem. Ez mi? Case battle, másfél. Hát sima. Persze. 300 000 pontos Zoe Kristóf, nem is baj. Start. Summon bot. Nem tudják. I'm the fucking outplayer, hülye.
olyat csináltam, de azt hitték, hogy eltűntem, vagy nem. Na, léci, add be. 2 darab 1 dolláros kész, bazd meg, be kell adni. Be kell adnod. Add be. Milyen? Hát eddig az ugyanaz. Mi a faszom ez a Rengar build? Várjál, Na most ezen minden. Ne! Kurva! Online, fel kell... Hát koptam 1 dollár, vagy ez 1 centes kint, de jó. Brrr. Az jó lett volna. 50 gold coin. Really, nigga? Rengar build. Na, várjál valami. 650. Kétunk 2 ilyen gentleman-t. Ez jó lesz. 2 dollár 50, úgyhogy... Better be good, better be good. Add be! Cigány! Ott van lóra. Most komoly. Hell nah. Ain't no way. Open again. Hell yeah. Hell yeah. Azaz, geci! 477. Száll. Open again. 50-es szintű vagyok, geci! Geci, már leállt majdnem a szívem. Ott volt-e. Szép kis... Add be. Adjál be valamit. Nekést, valami szépet. Ne menj át, kurva! 93 cent, még egy. Open again. Add be! Adjál be valamit szépen. Az jó, elmegy egynek. 2.30, jó, az csak 20 cent bukó. Jó. Adjál be valamit, geci! Valami szépet. Az jó! Az jó! Most ezt megosztásban hallom, vagy szól a faszom? Ja, szól a YouTube. Megint ott volt a kés. 1.46, bum. Adjál valami szépet! Ne! Kurva anyád! Menj! Állj meg! Kurva! Geci! Ott volt 3 kés egymás után, bazd meg! Ott gambling dust-ul már. Na, Léci, adjad be, geci! Nem jó, a kurva anyádat. Hell nah! Jó, eladjuk ezeket is. Picsába, ragadjanak meg. Na. Bum! Add be! Kurva anyád. Valami szépet, léci. Jó, ez jó, hogyha nem megy át. Jó, köszönöm szépen. Ezt csak felét buktam el. Adjál be valamit. Adjál be. Ne csekke. Ne! Úristen, geci. 2,5 dolláros kézben nyitottam egy 88 centeset. Kurva anyádat. Ott volt a kés. Ott volt megint a kurva anyád. Please do it! Do it for my life! Night is... kurva anyád. Jó, 2,29 az oké. Ajjaj, guys, van baj. Guys. Kevés pénz maradt. Úgy nagyon. Jó van. Visszahozzuk. Figyeld meg. Csak look at it. Hát ezzel nem fogjuk visszahozni, bazd meg. Hát ez ronda. Utcsó kész! Kurva! De legalább menj át a Nightwish-re. És már is tudok többet nyitni.
Kurva anyád. Ezt mondtam, Tomi. Na várjál, figyeld. Event. Rulett kellett volna. Event pass. A kurva. Stop. Végignéztem, hogy a Saku egy gombnyomással eltünteti az Evelynnek a fél HP-ját. Hát, Sakó. Igen. Meg itt talom neki rengárt. Hát szerintem többet damage-elt egy gombnyomással, mint én a max charge-olt W-mmel. Guys, hogyha nyitok egy kést, akkor széttöröm a fejhallgatómat. Ja, hogy 24-3-ban van a Saku. Jó, úgy értem. Please do it. Ne szürkét. Kurva anyádat, geci. De, ott van, ott van. 3 cent és aranyosan világít, geci. Miért? Örüljek annak a kibaszott 3 centnek? Húha. Miért? Ja, akkor azt gőgöt, már nem tudom mit kell bildelni. Én most már tudod ilyet a skinem, ja. I guess good to know. Jó, 1% bónusz damage. Ah, de ebből 2-t nem fogok tudni nyitni. Niga. Akkor maradunk valami kisebb késznél. Valami pici kész. 60 centes, maybe. Itt vannak daggers. Niggers. Ebben 3 van. 2 szar. Nem baj, kinyitunk 2-t. Hát ez nagyon jó. Kaptam egy 3 centes skint. A 60 centből. I like gambling. Very good. Hülye, mennyi izém van, bazd meg, ezeket el tudom exchange-elni. Melyik legyen? Wildcards. Bam. 71 cent. Hoppá. Esó, ráugrottam a minyorra véletlenül, geci. Ennyi az ultimnak. Ebből is 2-t. Add be. Tudod, 2 kés. Ne menj át, kurva ott. Geci, elmisszálltam. Please do it for me. Do it for a country, do it for your name, 'cause you're gonna be a day when you standing at a Hall of Fame. Ooh. The world's gonna know your name. Guys, le vagyok egy kicsit égve. Már egy gyökör vagy. Azt kívánt, olyan mondta senki gambelő, érted, aztán itt gambelősz. Ice Blast, az mindig jó volt. Ez mindig jó volt. És nem tudok Most is. visszalépni lolba. Jó, 0. Do it! Mi van? Enyek, mi van? Nem, már Let's go. Mi van? Let's go! Jó! Please! Ne! Jó! Please, Nigo! Please, ne! Do it! Ne! Cigány! Húha! Faszom. Kutya kell még. Adjál be valami normálisat? Ne azt! De miért?
Why are you doing this to me? Why? Jó. Jó. Let's go. Jó, még hogy a Lilia gyenge. Hát, geci. Gémba vagyok, elmegyek. Ne. Do it. Do Hát it. nem szó senki, megyünk fürdeni. Lekesz. Brrr. Brrr. Utolsó kész. Egy kibaszott gold nigger. Hagyjál valami szebbet. De jó, 6 cent. Bro, 16 nagyon this maximum. is diabolical. A ODC-nek lett a legkevesebb damage az egész matchupba, tehát hogy a lúzoló 0.15-ös supportunk többet damage-elt. Tehát hogy az azért egy szint. Jó lesz az. Csak adj be valamit. Ne azt. Kurva. Kifaszó Add popály be, elviszi add a farmomat. Add be. Ne menj át. Hát geci, ennyi volt. Ez offroad. Boom. A kész battle-be. Jó, van 10 ticketem. Na. Ezt az egyet add be. Valami kis szart. Egy dolláros skint. Vele elviszem. Hát ez aztán nagyon jó. És ő megkapja szépen. Persze. Ki más? Ki más? Ne is add be már, bazd meg. Most már ne. Gratulálok. Hát ez eredményesen egy fós gamblingezés volt. Timore.